akkor, akkor megjelente, akkor ezzel a mocskóval megjelentett a ég. És ekkor mesélt neki a kisfiú egy mackót, pont én is mesélek. Ez a mackó annyit tartott, ameddig kijöhetett, és utána segített kijönni a házából. És addig lehetett, ameddig nem ment be. Ezután volt, megkérdezte a malackától, hogy semmi bajod nincs. És azt mondta, hogy semmi baja nincs. Akkor megjelentett a égből egy fá. Ezután belejut a fotelébe, és a nagy magó meg összemérgezett, lefeküdt aludni, és fölkelt ezután, és a kisfiú fölkalapácsolt a szamának. És akkor ezután a kisfiú megjelentett a égből, hogy ki volt egy mackó, aki feljelentett a égbe. Ezután akart elmenni a részletemre.